Sziasztok! Egy ikerlángpárról kérünk információkat. Lássuk, hogy mit tudhatunk meg arról az ikerlángpárról, akiről most a kártya beszélni szeretne. Mi van velük, mi van az ő kapcsolatukkal, hogyan áll jelenleg az ő kapcsolatuk. Erre kérünk válaszokat. Szóval ez az ikerlángpár, akinek az energiáját itt van, nekik mi a helyzet a kapcsolatukban? Jelenleg mi a helyzet a kapcsolatukban? Mi a helyzet? Kijött rá ugye az ajándék, a szerencsétlenség, a szerencse, az üzenet és a gondolat. Én itt most a szerencsétlenséget kifejezetten a szenvedélynek, a tűznek a megnyilvánulásaként érzem, mert az ő kapcsolatuk az jelenleg azt mutatja, hogy azt élik meg, hogy ez egy nagyon csodálatos kapcsolódás, tele van szenvedéllyel, szerencsének érzik, hogy találkoztak, jókat tudnak beszélgetni, nagyon sokat gondolnak egymásra. Ez úgy tűnik, hogy ez az ikerlángpár, ez nagyon jól van jelenleg, de megkérdezzük azért mégis, hogy mit jelent itt ez a szerencsétlenség. Mit jelent itt a szerencsétlenség ebben az esetben? Hát talán még sincsenek olyan jól, mint ahogy az elsőre gondoltam volna, mert kijött rá az ellenség és a levél. Tehát azért szeretnek egymással beszélni, nagyon jókat tudnak egymással beszélni, viszont vannak olyan körülmények, amelyek ezt a beszélgetést, ezt a kommunikációt, ezt bizony gátolják. És kérek még a gondolatra is kérek, hogy mi az, amin ők gondolkodnak. Egy válláson gondolkodnak, mert kijött a bíró és a házasság, és ettől még a kapcsolat az nagyon szép, de milyen válláson gondolkodnak vajon? Ezt megkérdezzük a gondolataiknál. Jó, megnézzük, hogy egymásra hogyan gondolnak. Ott talán választ kapunk erre, hogy ki, mert ugye ugyan a férfi jött ki, de lehet, hogy a nő, a párnak a nő tagja gondolkodik egy válláson, és itt megkérdezzük most, hogy ők hogy gondolnak egymásra, és akkor most úgy kérem, hogy a férfi a nőre 3 lappal, és a nő a férfira megint 3 lappal, tehát 3 lapot kérek. Először, hogy gondol a férfi, az ikerlángpár férfi tagja, hogy gondol a nőre. Mit gondol vele kapcsolatban? Mit gondol vele kapcsolatban az ikerláng férfi tagja? És a nő a férfival kapcsolatosan milyen gondolatai vannak? Milyen gondolatai vannak a nőnek a férfival kapcsolatosan? És már rá is jöttem, hogy nem nagyon látszik, de így igen. Kijött a férfi esetében, hogy gondol a nőre, kijött az örvendezés, az ellenség és a szomorúság, amiből úgy gondol rá, hogy ő szomorú, mert hogy nála vannak valószínűleg ezek a gátló körülmények, és emiatt ő szomorú, de rákérdezünk, hogy mit jelent itt az ellenség.
És az örvendezés egyfajta távolságot is jelent, tehát az ellenség, az mit jelent itt? Kijött a hamisság és az üzenet, tehát egy nem tiszta kommunikációt jelöl itt az ellenség. Lehetséges, hogy a férfi tagja azért nem mond el mindent, amit gondol, nem oszt meg teljes körűen mindent, és a szomorúságra is kérek még. Kijött a veszteség és a szerencse, és hát az a helyzet, hogy úgy érzi, hogy elég szerencsétlenül alakultak a dolgok, mert és ezért szomorú. Jó, akkor megnézzük, hogy a nő tagjánál mi jött ki. Ugye kijött az özvegyasszony, a házasság és a pénzlapja, és talán, hogyha ő a férfira gondol, akkor a férfi környezetében lévő nőre gondol. Egyes esetekben lehetséges, hogy kapcsolatban él ez a férfi, és az ikerláng női tagja szerint sokat agyal a vagyonon, a pénzen, szóval nagyon sokat jelent neki az anyagiak. De megkérdezzük, hogy ez az ikerláng női tagja mit gondol itt a házassággal? Milyen gondolatai vannak ezzel a házassággal kapcsolatosan? Kijött rá a tolva és a kevés pénz, és ebből az jön nekem, hogy ő ezt a házasságot okolja, hogy tulajdonképpen most egy hiányállapotban élik meg ezt a kapcsolatot, tehát hogy fizikailag úgy tűnik nekem, hogy nincsen közöttük kapcsolódás, a férfinál is kijött az örvendezés, ami egy távolságot jelez, és itt ugyanígy a nő gondolataiban is kijött az, hogy ez a kapcsolat, amiben a férfi van, az elveszi tőlük a lehetőséget a találkozásra, a kapcsolódásra. Jó, megnézzük akkor, hogy ők mit éreznek egymás iránt. Mert itt most a gondolatban nagyon jól kijöttek igazából, hogy bár nagyon szép a kettejük kapcsolata, nincsenek együtt, és ennek ellenére szép, de érzésekről még nem kaptunk lapokat, úgyhogy megint úgy, hogy 3-3, tehát a férfi hogyan érez az ikerláng női tagja iránt. 3-3 lapot kérek erre. Hogyan érez a nő iránt? Mit érez ő? És a nő hogyan érez a férfi iránt? A férfi részéről kijött a szerencsétlenség, a szerelem és a remény. Ez egy nagyon tüzes, nagyon eleven szerelmet jelöl, annak ellenére, hogy úgy tűnik ő van kapcsolatban, hogy miatta vannak külön, ugyanakkor mégis nagyon, nagyon eleven szerelmet látni itt. Mit jelent itt ez a szerencsétlenség? Mit jelent a szerencsétlenség itt az ő érzései között? Milyen? Kijött rá a hűség, a vágy, a veszteség és az üzenet. És amellett, hogy ez egy nagyon is élénk és élő szerelemként éli meg érzelmileg, nagyon kitartó amellett, hogy ő nagy erős fizikai vágyat is érez a nő iránt,
és nagyon-nagyon hiányolja a beszélgetéseiket, a kommunikációjukat. Miben reménykedik még? Megkérdezzük, hogy miben reménykedik ez a férfi. Miben reménykedik ez a férfi? A levél jött ki, a halál és a katonatiszt, és ebből az jön nekem, hogy helyreáll köztük a kommunikáció, és a távolság is megszűnik tulajdonképpen. Tehát, hogy ők újra napi szinten tudnak majd valahogy egymással kapcsolatba lépni. Egészen ezt mutatják a lapok. És mit érez a nő a férfi ikerláng iránt? Hát ugye ott kijött az ellenség, a tolvaj és az örvendezés, tehát őnála egy távolság van, ő nagyon érzékeli azt, hogy ez a kapcsolat, ez távkapcsolat gyakorlatilag, és ez őt teljesen maga alá gyűri ez a távolság, ez a hiányérzés, ugye az előbb is már kijött a kevés pénzzel, ez őt teljesen maga alá gyűri ez az érzés. Megkérdezzük, hogy mit jelent itt az ellenség az ő érzéseiben. Kijött a gondolat és a kevés pénz, és ő úgy éli meg ezt a helyzetet, hogy a férfi keveset gondol rá. Azt érzékeli a találkozás meg a beszélgetés hiányából, az a képzete van, hogy a férfi keveset gondol rá. Fel sem merül benne azok a dolgok, amit a férfinál a lapok mutatnak, hogy milyen mélyen, milyen hevesen, milyen kitartóan él benne a szerelem és a vágy arra, hogy újra beszéljenek, hogy megszűnjön ez a távolság közöttük. Mint ahogy mondtam, hogy a nőt, az ikerláng párnői tagját, őt teljesen maga alá gyűri ez a helyzet, ez a kapcsolathiány. Mit jelent még itt a tolvaj? Mitől fél? Hova utazik? Kijött rá a tolvajra a féltékenység, az utazás és az állandóság, és ez nekem azt mondja, hogy ő nagyon sok benne a félelem, a féltékenység, de ez rendkívül gyorsan változik és ingadozik a nagysága is, a mikéntje is, hogy mitől fél. Szóval ezek így benne ilyen nagyon össze-vissza érzéseket generálnak, és ez hát eléggé megviseli szerintem. Jó, megkérdezzük akkor most azt, hogy várhatunk-e, lesz-e valamilyen változás, várhatunk-e valamilyen változásra itt a következő 1-2 hétben. Ez az ikerláng párnak a helyzetében, a kapcsolat helyzetében mi fog történni, mi lesz a kapcsolat állapota, mi lesz jellemző erre a kapcsolatra a következő 1-2 hétben. 5 lapot kérek most a kapcsolatra, kérek 5 lapot. A kapcsolat hogyan alakul a következő 1-2 hétben? Kijött a betegség, a lelkész, a szerencsétlenség, állandóság és a bíró.
és ez nagyon megviseli lelkileg is mind a két felet, a kapcsolatnak is egy erőpróbát mutat. Talán egy ilyen tesztet is jelent itt most valahogy ez is jött, hogy itt a kapcsolat próbálja, hogy kitartanak továbbra is egymás mellett. Mert középen a szerencsétlenség van, utána az állandósággal, ami nem túl biztató, a végén a bíróval, ami hát egyfajta szakítást is mutat, de hogy ki szakít, hogyan szakít, erre mindjárt rákérdezünk, de most megkérdezzük előbb a betegséget, hogy miért van itt, kapunk-e róla információt. Kapunk-e erről információt? A látogatás, veszteség és a szomorúság jött ki rá. Azért is lesz, mert szeretnének találkozni, de úgy tűnik, hogy ez megint nem jön össze, és ez nagyon nagy szomorúságot fog okozni. Szinte belebetegszenek, már olyan mértékben lesz ez itt jelen, ez a szomorúság. És a szerencsétlenségre is kérnék, hogy mit jelent itt a szerencsétlenség. Kijött az ajándék, a ház és a gondolat. És a férfinél azt érzem, hogy ő gondolkodik azon, hogy az otthonával kapcsolatosan ő hogyan élje meg az életét. Tehát lehetséges, hogy itt tulajdonképpen próbálna valahogy az otthonában ő ellenni, függetlenül attól, hogy ilyen mély érzések vannak benne ez iránt, az ikerláng pár nő tagja iránt, mégis az otthonát tekinti ajándéknak, de ugyanakkor meg a két érzés azért így vetekszik benne, és ez nem jár, nem egy kellemes összességében. És lássuk a bírót. A bíró mit csinál a bíró? Hát a bíróra kijött a vágy, az örvendezés és a pénz, és hát arról beszél ugye, hogy azzal, hogy megszűnt a kapcsolat, és továbbra sem lesz valószínűleg, tulajdonképpen a vágyakozás az megmarad, a távolság az megmarad, és nem látszik, hogy ez a következő 1-2 hetes időszakban pozitív irányba elmozdulna. De hangsúlyozom, ennél az ikerláng párnál, akinek itt van most az energiája, és ez, mivel kollektív, hát nem tudom, hogy mennyi ányotokra igaz, de ezt ti biztosan jobban tudjátok, úgyhogy köszönöm, hogy itt voltatok, megnézitek, minden jót kívánok nektek, sziasztok!